Kicsit ilyen bepársági uksaga van. Az íze is olyan. Yes. Buzi! Bye bye! Figyelj tesó! Na srácok, üdvözlök mindenkit a legújabb kanári vlogba. Ha esetleg még nem láttad az elmúlt 2 részt, akkor azokat megtalálod a csatornámon. Nem tudom már a napokat nyomon követni. Anyád, mi a fasz? Gurult a kocsi. Megindult. Nem, elkezdett gurulni, nem érezted? De sebességben volt, ez hogy? Szóval már nem tudom követni a napokat, annyit tudok, hogy holnap adjuk le az autót, holnap visszaadjuk a kocsit, és akkor egy napot valahogyan ki kell bírnunk, anélkül, hogy nincsen szállásunk. Ennyit arról amúgy, hogy megvárjuk egymást, hogyha sikerült leparkolni. Mondjuk, ha úgy veszünk, most is parkolunk. Ma reggel szakadt az eső, egy olyan helyen parkoltunk, ami kicsit lejtős volt, és egész éjjel attól paráztam, hogy meglazul a föld, és belecsúszunk az óceánba, mert a Patrik kitalálta a lefekvés előtt, és végezen idegeskedtem, hogy nagyon szart aludtam. Most nem tudom, hogy hova megyünk, nem tudom, mit fogunk csinálni. Maradjatok velünk. Ezt nem viszem el, tényleg. Egy dürüm van a kezemben, azt tudom, hány kilométerre vagyunk otthontól, de ha látok egy giroszost, muszáj. Figyelj, ez a hely nagyon putri volt, de az nem zárja ki, hogy ne legyen jó. Kóstolom meg ezt a szót. Nekem az nem tetszik, viszont ez egész jól néz ki. Édes. Ez figyelj, egész jól néz ki, csak szarul van becsomagolva. Jó illata van. Szagold meg, Tibiket. Kicsit ilyen bepársági uksaga van. Az íze is olyan. Nem jó? De csak édes. Fasznak melegítette meg, ég a kezemen. Figyelem, hogy nem rossz, csak édes, van benne valami édes szósz. Hát ez az a fehér gedva. Nem mondanám rossznak, de hát nálunk jobb. Figyelj. Egynek jó, de nem jönnék vissza. Ja, soha. Büdös volt a pali. Amúgy a pali tényleg geci büdös. Nagyon. Magyarországon, hogyha ilyen vastag dürümet árulnál, geci, lelőnének az emberek, ezt komolyan mondom. Elvileg mi itt vagyunk, és itt kéne lennünk. De nem is volt út. Ja. Mert itt most nézzétek, itt nincs semmi. Vagy hát geci jó hullámok vannak, meg van pár ilyen tengeri csöves kajáda, ahol amúgy nyilván én nem mennék semmit, mert nem szeretem ezeket, ez csak a Patrik szopkodja. És mondjuk nekünk erre a helyre kellett volna mennünk. Mindjárt betölti talán. Az meg itt még net sincsen semmi. De mindegy, az a lényeg, hogy egy olyan hely, ami homokos, és van egy kis falu körülötte. De valamiért nem találjuk meg. Ezért mondtam az előző videóban is, hogy szopás megtalálni a helyeket, még ezzel az appal is. Figyelj, szerintem keressük meg a másikat, nem? Ja, mindenképp. Mi Richard? Mi van, buzi? Megint elnéztem. Már megint, nem, az a geci térkép, már mondtam, hogy ezt le kell törölnöd az appot a telódról. Geci, 20 percet tolatokba az meg. Kajakra itt vagyunk, érted? 15 percre a spottól, de meg, faszom. Bazd meg, amúgy egy ekkora kocsival tudod mekkora szopás amúgy tolatni? De Geci, nagyon jól Nézd megy. meg, hol vagyunk, Geci, nézd meg! Faszán vagyunk, érted? Érted? Kijelzi a telefon, olyan spot, érted, legkomolyabb. Nézd meg, hol vagyunk, Geci, a tengertől több 100 kilométerre. És te felhangon mondod nekem, hogy a te térképed működik. Mi lenne, ha nem működne, Geci? Mi lenne akkor? De nézd meg, most tolatunk és most irányba visz. Morgan Freeman! Na tesó? Srácok, körülbelül
2 óra vezetés után 5 helyet basztunk el, ami szar volt, és megtaláltuk végre ezt, vagyis... Oké, ezt most viheted. Ez a... Figyelj, ez nagyon tetszik nekem. Hát ez ember full homok végig. Nem akarunk itt aludni amúgy. Felőlem? Mármint, hogy itt ezen a szent helyen. Felőlem aludhatunk. Csak téged ismerve ebből a homokból behordasz vagy 2 kilót a csomiba. Csak van itt egy ilyen kis sivatag. A DJ! Jó ég. A mai nap elég húzós volt, körülbelül 5 helyszínt néztünk ki magunknak egy forgatásra, ami egyik se olyan volt, mint a képeken. Egy helyszín közti távolság minimum fél óra. Nyugodtan számoljátok ki, hogy mennyi időt basztunk el arra, hogy szar helyszínre járkáltunk. Most a végén kikötöttünk itt egy helyen, amit szinte meg sem tudok már mutatni, mert korom sötét lett, mire ideértünk, de egyébként szörnyen szar vibe-ja van a helynek. Egy város mellett vagyunk, azért kell ide jönnünk, mert itt van internet, innen könnyen fel tudom tölteni a videót nektek vasárnapra, ma egyébként csütörtök van. Holnap, nem, ma péntek van, holnap adjuk vissza az autót, ugye mint azt mondtam nektek, az utolsó nap szállás nélkül vagyunk, ami azt hittem majd, hogy vicces lesz, de így, hogy lenyomtunk 4 napot a lakóautóba 3-an, nem olyan vicces szállás nélkül egy utolsó nap, úgyhogy utána van egy 7 órás út, úgyhogy majd még meglátjuk, holnap rögtönzünk, 11-re visszük az autót, előtte még le kell bőle engednünk a fekete vizet, a szürke vizet, újra kell tölteni, meg kell tankolni, ki kell takarítani, mondjuk folyton takarítunk, de azért a homokot hordjuk be, úgyhogy azt ki kell söpörnünk, de itt egyébként most így nagyjából mutatom. Hát ja, semmi nem látszik, ennek a fényébe fürödtem le, meg itt igazából nincs körülöttünk semmi, hogyha itt arra elnéztek, ott látszik, hogy ez a szomszéd szigetnek a fénye, az egész jó, úgyhogy a videó kész, borítókép is már fel van töltve, hogy vasárnap jön nektek, ez amit most néztek, ez meg jövő héten valamelyik nap. Holnapi nap remélem, hogy produktívabb lesz. Most viszont mindenki kurva fáradt, pár ital, beugrik, aztán go to sleep, holnap találkozunk. Guten Morgen, Freeman. Hello. Az utolsó este a lakóautóba, és az utolsó reggel. Azért nem mondom, geci, hogy nem lesz jó ágyba aludni. Szerintem tök fasza lesz amúgy ágyba aludni. Egyelőre még ágyat kell találnom, testvér. Most kicsit összerámoljuk az autót, aztán meglátjuk, hogy mit hoz még. Van 3 óránk a lakókocsi leadásáig. Ebből 1 óra az enyém. És mit szeretne abban az 1 órában csinálni? Egy reggelit. Komolyan? Ja. Csak majd becsukva kell hagyni az ajtót, mert orkán erejű szél van kint. Akkor kimegyek széllel szembe pisálni. Az jó, én már megcsináltam. Hoppa, hey, Good morning. morning! Na srácok, mivel ma vagyunk utoljára itt a lakóautóba, ami amúgy nem mondom azt, hogy nem lesz jó. Rendes, nem 4 keréken aludni, nem 4 keréken WC-zni, fürdeni. De amúgy jó flash volt, megvan az előnye, hátrányáról majd beszélünk a videó végén. Viszont most reggel 8:34 van, és ugye sokan írtátok, hogy jó lenne egy kaja flash, mi is szerettünk volna az egyik vulkánnál, szerettünk volna venni ezt az ilyen gáz, ilyen gázrezsó, az a kis minis, lehet látni a TikTokon egy csomó videóba, sehol nem találtunk, ezért sajnos maradt a lakóautónak a konyhája, ami amúgy nem rossz, teljesen megfelel a célnak, de viszont... egy komplet nagy kaja flash, ez azért kicsi. Úgyhogy ez inkább egy kajácska egy flash. reggelit csinálunk. Ja, de át is adom inkább a szót, mert tudjátok, a konyhában nem én vagyok otthon, hanem... Hát akkor csinálunk egy reggelit. Mivel itt vagyunk Spanyolban, kurván nem lesz hozzá közel. De, egy ilyen... De azt mondtad, hogy ennek közel lesz hozzá. Hát igen, itt csinálom. Ja? A Kanárin. Ja, hogy ennyi a spanyol része a reggelinek. Azt hittem, ez egy spanyol reggeli lesz, tesó. Figyelj, mivel te nem eszel meg semmit, úgyhogy hagyjuk. Jó, mondjuk nekem tényleg elég nehéz. Ja, úgyhogy egy ilyen kis reggeli tortillát fogunk csinálni.
Na, kell hozzá egy tortilla. Azt azért tegyük hozzá, hogy ez tényleg egy kajácska flash, és egy nagyon low budget, Igen. alacsony költségvetés. Ez csak egy K-flash. És körülbelül mennyi idő alatt lesz kész? 20 perc se. Szóval, hogyha otthon vagdos titeket a kaja flash, és Akkor van erre ez, rámentek. akkor ezt pikpak összehányjátok otthon. Kell hozzá tojás. Jó, itt azért van 3, mert ugye 3-an vagyunk, de kell hozzá tojás, egy avokádó, lime majd az innivalóhoz, sonka, reszelt sajt, és ez ennyi. Ez nem kell más, ez egy igen komoly reggeli lesz, majd meglátod. Legyen úgy. Viszont, hogyha hazaérünk, forgatunk nektek rendes Egy kajaflesseket, normális, így van. valami komoly kaját írjatok meg kommentben, hogy mit szeretnétek a legjobban. Az a baj, hogy tegnap egész nap fel volt írva körülbelül 5 hely, amit szerettünk volna ott forgatni kajaflest, és mind az 5 olyan volt, hogy láttuk képen, és amikor odaértünk, Nulla, egy sem. csőd. És így tegnap egész nap autóztunk, ezért is csúsztunk így meg, ezért lett belőle reggeli. Na de mindegy, most már tényleg kurva éhes vagyok, úgyhogy road a clip. Na, akkor lepirítottátok a tojás mindent, kiteszünk egy tortillalapot, így, megszórjuk jól sajttal, jöhet rá egy kis tojgli, így szépen így mindenfele, mehet bele paradicsom, jöhet a sonkász, Ezt fel fogod tudni így tekerni majd? ez nem teker bele, ez tesó, Ja. avokádó, még egy kis sajt, így, és akkor a tetejére pedig még egy tortilla, és így jó erővel megfogjuk, megnyomjuk, és addig megcsináljuk a többit is, hogy amíg a kávénk lefő, mert egy ilyen különleges italt fogunk készíteni, amit egy győri srác mutatott, mert azt mondta neki, húzza picsába, mert ezt nem hiszem el, hogy finom, és kajak finom. Love is love. Love is love. Yo, yo. Love is love. Figyelj tesó, ez a környezet, ezzel a kajával, Gizda, nem? ez mondjuk nekem Léci, kóstold meg! Ez egy martini tonic, vagy tonic, martini, faszom, espresso tonic, lime-mal. Eskü ocsmány, de kurva finom. de úgy, hogy én nem kávézok, úgy Úgyis azt mondom, hogy a kurva, ez nem rossz. A jég hiányzik belőle, de tényleg jó. hát nem tudom. Jó, mondjuk így, hogy te csicska vagy. Tudod mit, Ricsi? Na, látod? Amúgy úgy néz ki, Szíve. figyelj, amúgy annyira nem rossz, mint ahogyan, amiből össze van rakva, de amúgy maga az egész szett, az Gizda. jó lett? Figyelj, erre kíváncsi Ugye vagyok, így ezt én fűszerek megmutatom. hiányában a természetes ízek, tudod. Ja, hogy ez most a természetes ízek konyhája, pedig amúgy a jó Bármit kara. hozhattam volna egy kis sót. Figyelj, jó reggeli. Azt mondtam, mi az utolsó nap kezdtük ezt el? Jó, nem? Tényleg jó. Na úgyhogy srácok, most összerakjuk a cuccainkat, bemegyünk a városba, mert úgy kell visszaadni a lakóautót, ahogyan elhoztuk. 11-re kéne csak vinni, most már csak 9 óra, szerintem előbb le fogjuk adni az autót, és akkor kitaláljuk, hogy mi lesz velünk az elkövetkező 40 órába. Na hát srácok, életem első lakóautózása, és ezennel visszaadtuk a kulcsokat. Bye bye! Na Patrik, foglalás nélkül szerinted? Egy percet van tippelni, lesz szobánk vagy nem? Lesz. Mivel a bookingon olcsóbb, ezért most lefoglaljuk a bookingról, és csak reggelit veszünk itt a hotelnél, és így kijön egy éjszaka ilyen 40 000-ből 3 főre, ami azért elég fullos szerintem. Szoker. Te veszel vacsit, meg reggelit? Megyünk? Szerintem jó. Jó, akkor rakjuk szét. Mit szólnál
kihívlak egy hányásig evés védasztalos vacsorára. Indokolt így 30 évesen a Kanárin. Nem? Mit? Ez azért nem rossz. Figyelj tesó! Ennyi pénzért szerintem ez hibátlan. Senki nincs benne a vízbe. Hát majd szerintem mindjárt mi. Ezennel az utazás letudva. Jó volt, nem? Letudva. Jó volt, Geci, Elfáradtam, megrágott az átszállás, minden. Ezt a videót majd befejezzük a jövő héten. Guten Abend. Na szóval srácok, ezen el is elkezdtünk az utolsó Kanári vlog végéhez. Ezek a videók nem tudod annyira összeszedetten összerakni, mert nem mindig adja ki minden, ezt láttátok. Ebben is inkább a képi világra mentünk rá, annyira nem adták ki azok a programok, amiket terveztünk. Mindegy, szerintem át tudtuk nektek adni, hogy milyen is kint lenni a Kanári-szigeteken február elején, ami amúgy szerintem elég jó flash. Kitettem az Instagramra egy olyan szavazást, hogy sokan kérdeztétek az árakat, mi mennyibe kerül, hogyan tudtok eljutni, hogy jöttök ki a legolcsóbban, és hogy legyen ennek a videónak a végén egy ilyen rész, ahol elmondom, hogy nagyjából mi mennyibe kerül. Igazándiból a repjegy, ami talán a leghúzósabb, meg ugye a lakóautó, a repjegyet mi nem vettük jó áron, mert amikor először néztük a repjegyeket, akkor 60 000 forintért néztünk oda-vissza repjegyet, mi 98 000-ért tudtuk megvenni, de az utazás előtt egy héttel vettük meg, szóval ha te tudod előre az időpontodat már jóval, akkor le tudod foglalni jó áron. Mi a Patrikkal felesbe vettünk egy 23 kilós bőröndöt, amit amúgy nem kellett volna, mert a ruháimnak a felét szinte el se használtam. Ez még 25 000 forint volt pluszba. Mivel éjszaka mentünk és éjszaka jöttünk, ezért nem akartunk senkit megkérni, hogy vigyenek fel, vagy jöjjenek értünk, úgyhogy mi transfert választottunk, ezt a Panda Trans. Szóval felmentünk Bécsig, ott letettük az autót, egy hétig ő náluk parkolt a kocsink, ők kivittek a reptérre és ők jöttek értünk, ez a szolgáltatás 60 euróba került. Amikor odaértünk Fuertére, akkor onnan a reptértől a lakókocsiig kellett még egy transfer, ez 40 euró volt. A lakóautónak az árai azok fent vannak a weboldalon, többféle autójuk van, többféle méretben, többféle alvóhellyel. Ez azon múlik, hogy ti hányan szeretnétek menni. A mi lakóautónk az 6 személyes volt, mi csak 3-an voltunk, nyilván így 3 fele mentek a költségek, de viszont, hogyha többen mentek, akkor több fele oszlik, így amúgy megéri. Viszont azzal tisztában kell lenni, hogy a lakóautó azért melós, ezzel azért foglalkozni kell, nézned kell a térképen, hogy mikor kell ürítened, mikor kell töltened. Ha mondjuk el akarsz menni a sziget másik felére, de ott nincsen ürítő, vagy nem esik útba kell ejtened. Bevásárlásoknál a belvárosban nem tudsz úgy beparkolni, az olyan boltokat tudod választani, aminek nagy a parkolója, beférsz, leparkolsz városon kívül, oda sétálsz a bolthoz, ezeket oda kell tenni, viszont amik a pozitív részei, olyan helyeken tudsz aludni, ahol esélyed nem lenne soha aludni, vagy csak sátorba, de ekkora kövek vannak, szóval nem feltétlen annyira kényelmes a földön aludni. Nem kell hazamenned pihenni, ha lent vagy a sziget déli részén, nem kell éjszakra hazamenned, hogy ott van a szállásod, hanem ott alszol, eltöltesz egy napot, mész tovább. Szóval nagyon sok pozitív része van, vannak negatív dolgok is, de ezek ezzel járnak, szóval ezzel nem tudsz mit tenni, viszont nagyon jó flash, hogyha nem voltál és ki szeretnéd próbálni, ajánlani tudom neked. Hogyha pihenésre vágysz, arra vágysz, hogy napolsz, feküdj, relaxálj, mert egész évben keményen dolgozol, hajtasz, és egy kicsit kiszakadnál, akkor nem feltétlen ez a jó, de hogyha neked ez a kiszakadás, akkor ez is jó flash lehet, de itt össze kell tenned az utadat, hogy tudjad, hogy merre mész, mikor, hogyan, mi esik útba, mi nem esik útba. Szóval, ami még nagyon fontos, a parkolás. A parkolásért nem kell fizetni a sziget területén, ahol le tudsz parkolni, ott is aludhatsz. Minden ingyenes. Ezeknek az ilyen vízleengedés, víztöltés, ürítések, ezek pár eurós költségek, szinte nem is számolom fel, mert ilyen tényleg valahol nem is kértek azért, hogy leengedjük a vizet, amikor töltöttünk, az pár euró volt, ilyen 1-2 euró, szóval szinte semmi. Amit még tudok nektek ajánlani, hogyha így lakóutazni mentek, ne vigyetek sok ruhát, mert a szigeten nagyon sok mosoda van. 5-10 eurókért tudtok mosni, és sokkal jobban megéri, hogyha visztek csak 4-5 pólót, és azokat pörgetitek, mint hogy én mondjuk vittem 10 pólót, és abban felvettem 3-at. A surfbérlés az tök sok helyen tudtok bérelni, mi épp beszoptuk, szóval mi tök sokat kerestünk, ilyen 25 euró körülbelül egy hétre, és akkor
viszed magaddal, hogyha meg akarsz állni szörfözni, akkor ott tudod nyomni. A benzin egy hétre 6 napig, hogy közlekedtünk az autóval, nagyjából ilyen fél tankot rúgtam ki, ami amúgy szerintem nem sok, de azért elég sokat mentünk, sokat bolyongtunk, sok olyan utunk volt, amit nem kellett volna megtenni, sokszor mentünk vissza ugyanoda, úgyhogy nem evett sokat egyébként az autó egyáltalán, viszont lehet vele haladni, és tök jók az utak. Faszautak vannak. Nyilván, hogyha bemész ilyen nagyon különleges helyekre, ott azért vannak ilyen rázósabb dolgok, de ott lassan szépen be tudsz dötyögni. A kaját kérdeztétek nagyon sokan. Szerintem van, ami jóval olcsóbb, mint itthon, valaminek ugyanannyi az ára. Ezt te tudod, hogy tudod magadnak kihozni. Én nem is tudom, hogy mennyiből hoztam ki a napi kajámat, mert mindig más tettünk. Volt olyan nap, hogy étterembe kajáltunk, volt olyan nap, hogy bevásároltunk, csináltunk valamit, de általában ilyen low budgetban nyomtuk végig az egészet, úgyhogy ennek az árát nem tudom pontosan, mert ezt nem jegyzeteltem. Annyit tudok, azokat összeírtam, hogy amikre mi költöttünk, szóval a transferek mindkét városba, a benzin, a repjegy, a bőrön, meg a surf, ezek ami fixek voltak, ez nekem ilyen 196 000 forintba került, 6 napra. Ja, és a hotelszobat azt még nem számoltam bele. A hotelszoba az volt 3 főre 40 000 forint, szóval 13 000 forint fejenként, ebben benne volt egy reggel is, meg egy vacsora is, szóval ha ezt hozzáadom, akkor ilyen 210 000 forint környéke, ami szerintem 6 napra, hogyha leosztod, az azt jelenti 35 000 forint naponta. Szóval, hogyha azt kiszámolod, hogy februárban egy ilyen helyen ott vagy, szerintem tökre vállalható egy kis kikapcsolódásnak, hogyha valaki akar utazni, de ezt ki lehet hozni jóval kevesebből is, illetve jóval többből is. Mi úgy, hogy annyira nem figyeltünk arra, hogy minél kevesebbe hozzuk ki, szerintem így is tökre tűrhető. Abszolút ajánlom egyébként ezt a programot, nyáron biztos frissebb, akkor biztos még melegebb van, de ne őszintén mondom, nekünk ez a 20 fok teljesen jó volt, meg hát készült nektek 3 tök jó videó, meg elutaztunk együtt egy ilyen fiús nyaralásra, úgyhogy szerintem jó flash volt. Ja, és még ami nagyon fontos, srácok, hamarosan új drop lesz a www.palackkelet.com oldalon, hozunk nektek egy új játékot, hozunk nektek új ruhákat, új termékeket, maradjatok résen, kövessétek be az Instagramon, nem maradjatok le semmiről, let's go! Itt van a spam, teszi a videót ki, és mindenki nézi